Sok szeretettel üdvözöllek benneteket, amint láthatjátok, ismét egy blogger találkozóról jelentkezem hozzátok. Szerintem már nem újdonság, a helyszín is ismerős lehet. A L'Oréal székházból hozom nektek most az újdonságot. Csupa-csupa finom L'Oréal termék, amit nyárra ajánlanak nekünk a szakértők. Meg is mutatnék itt pár apróságot, hogy lássátok, hogy mi azok, amikre készülhettek. Például az egyik, ami nem újdonság, de mégis új változat, a Casting Sun Kiss-nek a Tropical változata, ez egy fújós megoldás, úgyhogy most nem gélként kemitek végig a hajatokra, hanem rápumpáljátok, és így érhetitek el a nyárias, napszita, tengerparti hatást a hajatokon, de ezen kívül még lesz egy nagyon jó kis szempillaspirál, amit ajánlanak. Én egyébként szempillaspirálokban L'Oréal párti vagyok, úgyhogy szerintem ez is egy kifejezetten jó termék lesz, legalábbis sajnos bemutatták nekünk, szerintem használható lesz majd a ti számotokra is. Emellett még ami újdonság, azok a L'Oréal által is bemutatott most ajakápolók, ezek a színezett ajakápolók, ezek lesznek a nyár legnagyobb slágerei. Ott vagytok a fesztivál közepén, csak előkapjátok, felkelitek a szátokra, és tökéletes, mehettek is rögtön bulizni. Nagyjából ez volt, amit szerettek volna elérni az alkotók, és szerintem ezekkel a termékekkel simán el is tudjátok érni ezt a hatást. Emellett még van egy nagyon jó kis szemöldökformázónk, amit szintén nagyon fogtok szeretni. Nagyon szépen meg tudjátok magatoknak húzni vele a szemöldökötök ívét. A hatás természetes lesz, ami nyilván egy nagyon fontos tényező, úgyhogy ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok rá a YouTube csatornámra, és kövessetek továbbra is Facebookon, mert hamarosan még sok-sok ilyen videóval fogok érkezni hozzátok, a jobbnál jobb termékeket ajánlok, vagy esetleg újdonságokat, úgyhogy mindenképpen érdemes velem tartanatok. További szép napot kívánok, sziasztok!